Sziasztok! Bocsánat, hogy nem volt hang, csak értitek. Ez itt az új csatorna, üdvözöllek titeket. Bal szimulátorozni fogunk. A játék novemberben jelent meg, de itt van a leírásban minden, úgyhogy itt van a bal szimulátor, teljes játék. Van egy csatornám, HCPS Gaming, itt YouTube-on. Ha van kedvetek, nézzétek fel, és Twitch-en kimaxoltuk a mozit, a játéktermet, és ezt áromboltott Twitch-en livestreamen, a Twitch, de itt van minden elérhetőség, meg minden a leírásban. Nem tudtam, hogy kell felkapcsolni a mikrofont, elnézést kérek, mostantól erre figyelek. De az a lényeg, hogy most nem fogjuk folytatni a Banjo PC csatornán, a bal szimulátor, hanem csak Twitch-en és itt a YouTube-on. Úgyhogy vágjunk bele. Összeszedem a lóvét. Ide. 1001. Ez is 1001. És megnyílt a mozi, meg a VIP parkoló. 1080, most 66 ezerünk. Bro, XD, akkor azt mondom, hogy sok is feled. Termet! Persze! Tuszálom, ezt nem csak még kéne licensz is ide. Licensz. Kemény azért, vagy 27, Jézusom. Cuccok is, úgyhogy várok egy picit. Jöjjön lóvé, és mindenhol pipa, pékségben is most rendelte. Ez is jó lesz, ide is most rendelte. Ide is, itt jó. A ruhabolt is jó. Úgyhogy csak lóvéra kell várni. Én itt lemozgó lépcsőzök. Ez így csak összegyűlik a pénz, jó licensz már megvesszük. Mennyibe kerülnek a termékek? Ez csak a film. Hát 4000! Baró! XD. Jó srácok. Jó, picit várunk lóvéra. Igen, itt kiszerelgettem a parkolóórákból, Cső Miklós. Igen, karácsonyi update van a játékban. Elfelejtettem mondani, aki nem követné a Twitch livestreameket. De fogok felrakni ide is videót, mert van sok nézőm, akinek nincs Twitch-e. 3000! Na, jó ez a... Ez holnap lesz meg, jó, hello. Bezárom a napot. Holnap, mi az, ide is fogok felrakni villiket. Direkt ezért. És oké. Szerem a lóvét. WC-t feltöltöttem, nem tudom, hogy most mennyire raboltak le, de feltöltöttem a budárt. Mivel itt szappan, de mindegy. Feltöltöttem sokkal. Úristen! Túl látszik, igen. Eladták a WC papírt. Istenem! Húzzanak otthonról! Vissza már! Én itt töltögetek. Volt egy szabad időmre. Úgyhogy igen. Volt egy szabad időmre. Ennyi. Pont 2, na! Tök jó. Kíváncsi vagyok a plázából, hogy ki mit vesz. Hello, hello. Szia Miklós, szia, amúgy neked miért vörös a szemed. És látjátok?
Ott, pontos össze. Te zombi vagy-e? Futogászia! Na már, Goku. The Game Store, ez olyan jól fogy, mint a csuda. És jól veszik amúgy. Nagyon szeretik, itt a bal szimulátor. Jó. Elmegyek egyet lifttel, már létezik. Jó, és rendelek akkor ide is. Kell azért. De lóvé is kell, úgyhogy értetek. Most csak ilyen rövidke videó lesz. Csak egy ilyen 12 perces kb. De ti már tudjátok, én még nem. 12-11 perces lesz. Csak ilyen nem bevágott, azt meg kell jegyeznetek. Ez nem Twitch streamből bevágott. Nincs is ezt telefonommal szoktam. De az amúgy nehezebben tartanom kell a telefon, meg stb. De ez meg tök könnyű, mert csak indul a felvétel, és már mószimuzunk is. Szia Miklós! Na, kell valóban rendelni? Nem is akarok. Hát, de jó. Jó, mert azért itt vannak csukák. Rendeltem ennyit. És mindig tölti a bácsa, mert ki vagyok, hogy minden áldott percben erre költöm el a pénzem. Csukákra, mert úgy veszik, mint... Mit szoktak erre mondani? Úgy veszik, mint... kenyér a malacot. Vicces volt. Na, jó voltam a 3 búdba is. Ruhaüzlet, az mi? Játékbolt és Dextor, na így tovább hogy. Na, ki mit vásárolt? Akkor csak a Game Store-ba, akkor maga egy nagy PC-s, közért meg elektro. De, Jézusom, mi ez a mozgó lépcsőtolak? Egymásnak a testére folytok. Emberek, álljunk le a menetből. A gémteremben még gyorsan összeszedem a pénzt. 550, 440. Ó, meg lett a 4000. És néztem. Cinema. What is this? Cinema. Na vége. 4000 az Isabel. Kéne ezekből is rendelni. Gyors. Jön az árufeltöltő. Rakja be a raktárba. Lát. A raktárba vitt. Jaj, mindenből kell rendelni? Istenem. Akkor segítek, jó bro? Csokis popcorn.
Ez az üdítő, ez melyik? Ez az. És már mindegy úgyis. Az enyém. Kiveszem az kedvet. Nem hiszem el ezek a mai hálát. Elkezdődő ez a kóra. Fura kóra. Csak így is. Nem lesz. Csú! Ezt az ajtót, ezt mindig becsukják. Nem kell ez a bubble. Ezt is beárazom. Ez 2. Vilella, árut, érted, itt vagyunk, érted? Érted? Oda ugorjuk le. De az előbb még valamelyik nap sikerül. Szívesen. Na, itt fejezzük be a videót, srácok. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!